Köszöntöm nézőinket, Önök Székely magazinunkat látják, tartsanak velünk! Hetedik alkalommal szerveztek közös legfárfőzést Tevelen. Sebestyén Gáspárral a Dunaszentgyörgyön élő festővel beszélgettünk. Bukovinai találkozások, minden készen áll az augusztus első hétvégéjén megrendezendő fesztiválhoz. Salamon Gáspár a bukovinai székely építészetről is könyvet írt. Több ezer adag sárga barack lekvár készült Tevelen, a településen ugyanis a helyi székely körtagjai hetedik alkalommal rendeztek közösségépítő befőzést. A programra ezúttal is szép számmal látogattak el a vendégek. A barackot megmosták, kimagozták, felezték, majd darálták, így vágtak neki a csapatok a közösségi befőzésnek. A programot a helyi székely kör tagjai szervezik, vendégek pedig nem csak a környező falvakból, de a vármegyei és további városokból is minden esztendőben szép számmal érkeznek. Tavaly elsők voltunk, reméljük, hogy ezt meg tudjuk őrizni, ezt a helyezést ebbe az évbe is, de nem nyerni jöttünk, hanem csak a részvételért és a barátságért. A hagyományos, abban nincsen semmi, csak cukor. Tehát régen nem tettek bele azért ilyen modern dolgokat, hogy zselésítő, de mivel itt ugye gyorsan kell főzni, nincs annyi idő, mint régen, mert régen azért az üstbe jó sokáig kavarták, amíg tényleg be nem sűrűsödött és lekvár nem lett. Itt most egy kicsit rá kell segíteni a modernebb dolgokkal is. Nyilván az alap dolog, az alapkoncepció az a régi elveken nyugszik, de hát azért most nem minden olyan, mint régen. Ahonnan származnak az őseink, tehát Bukovinába, ott olyan igazából sok barack biztos nem volt, de hát lekvárt azért főztek, főleg szilvából, de és köcsögökbe rakták el, tehát nem üvegekbe, mint ahogy most rakjuk, de barack az nem hiszem, hogy túl sok lehetett, úgyhogy gondolom, hogy csak a szilva lekvár főzés volt az eredeti. De megpróbálunk azért a jelenlegi körülményekhez alkalmazkodni. Hagyományost akarunk csinálni. Most összevacskoljuk cukorra, föltesszük, de az üst ki van ecettelkenve, az a lényege. És akkor egy jó másfél óráig főzzük. Teszünk egy kis citromsavat, hogy az ízeket összekapja. Igazándiból itt ugye, hogy hagyományosan próbáljuk elkészíteni, tehát hogy cukorral, nem tartósítószerrel, és akkor ezért ragaszkodunk a hagyományokhoz igazándiból. Tehát, hogy a cukor a lelke mindennek, hogy nem szükölködünk vele, hanem legyen benne bőven, és akkor az már tartósít is. Ez nagyon fontos, hogy finom érett barack legyen, ne zöld, de ez megfelelő, úgyhogy biztosan jó fog elkészülni. Már leteszteltük, megkóstoltuk, finom is. Tevelen ezúttal hetedik alkalommal szervezték meg a lekvár főzőversenyt. A cél a hagyományőrzés és a receptek megőrzése mellett a közösségépítés volt, ezt mondta a program főszervezője. Alapjávéve nem is a verseny itt a lényeg, hanem az, hogy a csoportokat közelebb hozza egymáshoz, és a csoportot talán már ismerik is egymást, inkább a csoportban lévő személyes kapcsolatok erősödjenek, és tovább bővüljenek. A másik ilyen dolog természetesen a meglévő receptek ápolása, megélése, mert ugye öreganyáink, nagymamáink receptei alapján készülnek, itt minden lekvár más ízű, hiába egy is ugyanaz az alapanyag, mindenki a saját szájíze és a saját receptje alapján készíti, úgyhogy minden lekvár más. A zsűrinek megvan a maga feladata, a maga dolga, mert szoktam mondani, itt még gyenge vagy rossz lekvár nem készült, jó és jobb lekvár készült. A zsűri mindig nehezen tudta megoldani, vagy megválaszolni, hogy melyik a legjobb lekvár, melyik készült el legfinomabban. Csapatok nagy örömünkre nem változnak, és azt érezzük, hogy örömmel térnek vissza, tehát itten akár a Vaskút, Dombóvár, Nagymányok. Sajnos az idén egy szervezés hiba miatt a kis dolog kiesett, mert ma ők egy más rendezvényen, de szintén részt vesznek, úgyhogy egy kicsit fájó szíve vettük tudomást, hogy éppen ma nincsenek itt köztünk, de jövőre nem ússzák meg. Jövőre is az éves tervünkben benne lesz, és szeretnénk megtartani ezt a rendezvényt. Ugye azért ezt pontosan tudjuk, hogy maga a székelykör lévén, ugye ez nem egy ősi székely hagyomány a lekvárfőzés, tehát az itt élőktől vettük át, főleg a német fáv lakosságtól, ők ebbe a profik, de mivel ugye egy nemes és nagyon finom étek lesz belőle, ezért mi is csináljuk. De önmagában mondom, mindig közösség építő program, és egy jó buli szempontjából minden évben megtartjuk. A késő estében nyúló rendezvényt a résztvevők közös vacsorával zárták.
Sebestyén Gáspár Kakasdon született, ma már Dunaszentgyörgyön él. Mindennapjai gyermekkorától kezdve meghatározták a székely közösség hagyományai. Nyugdíjas évei elején ragadott ecsetet és kezdte megfesteni emlékeiből ezeket a hagyományokat. Történeteinek hallgatását nem lehet abbahagyni. A vele készült beszélgetésből következik most egy kis részlet. Szüleim bukovinai székely származásúak, András falván éltek annak idején Bukovinában. Ő szobrászművész szeretett volna lenni. Hát csak az a viharos bukovinai időszak, meg a menekülés, ez nem tette neki lehetővé, hogy ő szobrászművész lehessen, viszont gyönyörűen szépen faragott. Nagyon sok szép faragása volt, nagyon aprólékosan, precízen dolgozott, és mellette édesanyám meg nagyon szépen szőtt. Édesapám által készített osztováltó, ez a szövőszék, azon készítette a dolgait. Ön már itt született Magyarországon, Szekszárdon. És aztán hol nőtt fel? Kakasdon nőttem fel. Sok Sebestyén van Kakasdon. Igen. Köztük Sebestyén István is, ugye, aki Sebestyén a híres mesemondó. Sebestyén István, mesemondó. Unoka öcsém, anyai ágon unokatestvérem, de nálunk mindenki Sebestyén volt, és nem voltak rokonok egymással. Tehát, hogyha valaki bekopogtat a Kakasdon, a faluban, egy házba, és egy Sebestyént keres, akkor biztos, hogy fog találni egy. Biztos talál, igen. Úgyhogy nagyon sok Sebestyén van. Pistával is szintén együtt nőttünk fel, nagyon sokat voltunk együtt gyermek és ifjúkorunkban. Hát ő aztán később fejlesztette magát, és odáig jutott, hogy népművészet mestere. A gyerekkorukat mennyire határozták meg a székely hagyományok, ez a kultúrkör, ahonnan származnak? Nagyon meghatározták. Annyira benne éltünk, hogy teljesen a zsigereinkben benne volt, a szüleink, nagyszüleink, minden rezdülésünket magunkévá tettük, tudtuk, hogy ez a miénk, és úgy értünk, hogy a szüleink, hát nem kellett, hogy diktálják nekünk, mert mi követtük őket ízig-vérig, és én is nagyon szerettem ott Kakasdon ebben a székely közösségbe élni, és nagyon beleéltem magam ebbe a székely dolgokba. Milyen volt ez a közösség egyébként? Miket, hogyha így vannak emlékei, milyen dolgokat csináltak gyerekként? Mi volt az, ami mondjuk a legmeghatározóbb élménye? Hát gyermekkorunkban minden évnek mi olyan egyszerű játékaink voltak, minden évnek, évszaknak megvolt a maga játéka. Volt az úgynevezett guzsajas, meg volt a terebuzafosztás, a terebuza, a kukorica az ősszel, hogy egybe leszették, nem szedték le a héját, hanem úgy letörték, hazavitték, és otthon esti beszélgetés közben a csűrbe, fészérbe ott fosztották, összejöttek rokonok, barátok, ismerősök, vidám beszélgetés között ott fosztották a kukoricát, természetesen mi is be voltunk odafogva gyerekek. De amikor már este egy kicsit későbbre járt az idő, hűvös volt az októberi este, és akkor a panusba bújtunk. Az a panus a kukorica háncs. És abba bújtunk bele, és úgy fosztottuk a kukoricát, és hallgattuk közben a felnőttek beszélgetését. Voltak szomorú történetek is, hogy édesapám korai halálakor, de mint élmény, ezt elmondom gyorsan, hogy akkor virasztottak az emberek a házak, a halottas háznál, és nálunk is teltház volt, közben mindig volt egy-két vezető ember, aki úgy vezette az imákat, énekeket, felolvasott könyvekből, és azt vettem észre, hogy Mátyás bácsi, Matyicska bácsinak hívtuk, dupla Mátyás vezetékneve, és keresztneve is Mátyás volt. Ő vezette a virasztáskor az egész mindent, és azt vettem észre, hogy egy kézi
írású könyvből olvas fel. Hát én is ott voltam, oda settenkedtem mögéje, és néztem, hogy de gyönyörű betűkkel van írva ez a könyv. Van szinte rajzolt betűkkel, és ő abból olvasott föl, és abból énekeltek is, meg ő vezette az egész virasztást éjjel. És akkor később én ezt megkérdeztem, hogy kinek a könyve volt ez, és kézírású, hát még ilyet nem láttam. És kié volt? A László Márton bácsié. Tehát ott helyben készült ez? Igen. Úgy hívták, hogy Pintyer Feri Marcika. Én őt már nem ismertem, ő már nem élt, de az eredeti kézi könyvét így megismerhettem, hogy láttam saját szememmel. A festést nyugdíjas koromban kezdtem el igazából, mert addig pihentek az ecsetek. Hogyan választ témát a képeihez? Hát úgy, ahogy jönnek a gondolatok. De emlékek? Most igen, igen. Mert régen házakhoz jártak például a csobánolás, a betlehemezés, székelyek csobánolásnak mondták. Házakhoz jártak, 65-ben volt az első Kakasdon, amit fölvettek, gyerekek voltunk, és a kápolnától, a Szent Anna kápolnától indult a menet. Jó, de nagyon érdekes volt, úgy most is előttem van, hogy gyerekekként úgy futottunk ott előttük, ráadásul voltak ezek a csobánok, a hamubotos, az a mókás csobán, ott mindig csépelte a hamubotjával a gyerekeket, és ez nagy élmény volt. A Sebestyén Gáspárral készült teljes beszélgetést megtekinthetik a Tolna Táj TV műsorán és a Televízió YouTube csatornáján, valamint Facebook oldalán. 34. alkalommal tartják meg idén augusztus első hétvégéjén a Bukovinai Találkozások Nemzetközi Folklor Fesztivált. Az eseménynek fő hazai helyszíne ezúttal is Bonyhád lesz. Augusztus 4-én kezdődik az idei Bukovinai Találkozások Nemzetközi Folklor Fesztivál. A háromnapos rendezvénysorozat főhelyszíne ezúttal is Bonyhád lesz. Az előkészítő munka gőzerővel hónapok óta folyik, mostanra pedig minden összeállt. Városunkban augusztus első hétvégéjén kerül megrendezésre hagyományosan, immár 34. alkalommal a Bukovinai Találkozások Nemzetközi Folklor Fesztivál, így lesz ez az idén is. Előkészítő munkák, a szervezés már hosszú hónapokkal megelőzi ezt a hétvégét, hiszen 5 országból várunk 36 fellépőt erre az eseményre. Talán ilyen sokan még soha nem jöttek el a magyarországi bonyhádi helyszínre a fesztivál alkalmából, erre különösen büszkék vagyunk. Más egy picit abban is ez a fesztivál, hogy a Székely Szövetség mellett és a város segítő közreműködése mellett idén a Magyarság Háza is főszervezőként belépett a fesztivál szervezésébe. Ez igen nagy könnyebbség számunkra, és az is nagyon fontos, hogy közel 100 önkéntes segíti a fesztivál sikeres megrendezését, úgyhogy bízom benne, hogy minden készen áll majd ahhoz, hogy mindenki jól érezze magát ezen a hétvégén. A fő helyszíne a művelődési ház mögötti, nemrégen felújított rendezvénytér lesz. Ott már egy nappal a kezdés előtt, augusztus 3-án csütörtökön elkezdenek a szakemberek dolgozni. A parkoló lezárásra kerül, föl kell építeni azt a sátrat, ami a több száz vendéget fogadja majd az étkezések során, és a gasztró udvar kialakítása is megkezdődik. Magára a fesztivál programjaira itt Bonyhádon pénteken, illetve szombaton 4-én és 5-én kerül sor. Pénteken 16 órakor a Római Katolikus templomban ünnepi szentmisével kezdődik a fesztivál, majd 17 órakor itt a rendezvénytéren, a szabadtéri színpadon a hivatalos megnyitóval kezdetét veszi a műsor, ezt követően a folklor műsorra kerül sor. Nagyon sok népdalkör, illetve néptánc együttes lép fel. Az említett nagyon nagy jelenkezés és érdeklődés miatt már pénteken is megkezdjük a fesztivál műsorát, nem csak szombaton lehet majd látni a fellépőket, ezért már péntektől a kezdéstől várunk mindenkit szeretettel. Thank you.
Pénteken az érteklődők mindjárt 15 fellépő csoportot láthatnak, szombaton pedig további 21-et. Ezek már a hagyományos szombati menettánc tavalyi felvételei. Ilyenkor több száz népviseletbe öltözött hagyományőrző vonul fel Bonyhád belvárosában. Idén sem lesz ez másként. A 34. alkalommal megrendezendő bukovinai találkozások főhelyszínére ugyanis minden korábbinál több, 5 ország 36 csoportja fogadta el a meghívást. Szombaton délután 16 órakor idén a Perccel Kúriától kezdődik a menettánc, és tart egészen ide a rendezvény színhelyéig. És ezt követően folytatódik ugyanúgy a fesztivál műsora egészen késő éjszakáig, hiszen hát nagyon ritkán tartják be a fellépő csoportok azokat az időpontokat, amit szabunk a fellépések során. Nem is lehet ezt szigorúan elvárni, hogy mindenki néhány percben mutassa be azt, amire egész évben készült, hogy a nagy közönségnek bemutathassa a tudását. Nagyon várjuk az eseményt, nagyon régóta dolgozunk rajta, nagyon sokan. A vendégeket a folklor műsorok mellett szabadtéri kiállítások, a gyerekeket pedig népi játszóház várja majd, és természetesen gasztroélményekkel is készülnek Bonyhádon. Minden egyes fesztivál, a gasztrokulturális élmények is fontosak. Itt is egy olyan széles kínálattal készülünk, ami remélem, hogy mindenkinek az elégedettségére fog szolgálni. Mindenki megkóstolhatja a hagyományos ízeket, a bukovinai székely hagyományos ízeket, hiszen a Kisdorogi Egyesületnek köszönhetően idén is lesz olyan gasztrosátor, ahol ezekben a hagyományos ételekben, például a máli bele lehet kóstolni, de természetesen minden más rendelkezésre fog állni. Én azt gondolom, hogy minden összeállt a sikeres fesztiválnak a megrendezésére, várunk mindenkit szeretettel. A 34. bukovinai találkozások, tehát augusztus 4-e és 6-a között zajlik majd. A hazai rendezvények főhelyszíne pénteken és szombaton, ezúttal is a Völcsék fővárosa Bonyhád lesz. A kísérő rendezvényekre pedig vasárnap a szomszédulás keretében kerül sor. Akkor 8 település várja majd a vendégeket. A programsorozathoz idén Bátaszék, Bonyhád-Varasd, Cikó, Gara, Kakasd, Kégy, Somberek és Tevel is csatlakozott. Én mondtam babám, ne játsszál a szívemmel, mert a tehív nem talál az enyémben, mert a tehív szőkét szeret, nem barnál. Salamon Gáspár amatőr néprajzkutató a nyelvészet terén végzett kitartó gyűjtő munkája után most már az építészetben is sikeresen menti meg a bukovinai székely kultúra egy másik részét. A nyelvi szótár és mesegyűjtemény után már az építészetről is írt egy könyvet, ennek történetét ismerhetjük most meg. Salamon Gáspár, a bukovinai tájnyelv és népi építészet önkéntes kutatója meséli el, mi vezetett a bukovinai székelység építészetének majdnem teljes eltűnéséig, és mit lehetett tenni, hogy ne veszítsük el ezeket a pótolhatatlan értékeket. Egy székely családba születtem. Tulajdonképpen benne éltem akkor még a hagyományokban, mert minden ünnepet megtartottunk, lejártunk locsolni, meg betlehemezni, meg mindenféle, tehát ez nekünk természetes volt, ezt az örökséget ápoltuk, vagy szóval, de benne éltünk, tehát ez nekünk úgy volt a természetes, ahogy az történt. Tizenöt éve körülbelül először kimentem szüleim szülőfalujába, Hadikfalvára, és hát erre felkészültem természetesen, apámat kikérdeztem, hogy hol voltak a szüleim házai, vagy nagyszüleim házai, utcákat, le is rajzolt egy térképet, és hát nagy izgalommal mentem. Aztán hát a térképen eligazodtam, de se egyik nagyapám házát se találtam meg, az utcát igen, meg a házak helyét. Illetve az anyai nagyapám, dédnagyapám
házának helyét, és a kutat, az viszont eredeti volt, az megvolt, mert többit már régen lebontották az ott lakók, és azt is tapasztaltam, szakmai szemmel ugye végignéztem, házakat kerestem, hogy hát a régi eredeti házaknak nagy része már nem is hasonlít önmagára, sokat lebontottak. Amiben laktak az új lakók, azt mindenféle módon átalakították, nyilászárócsere, kéményt építettek. Kezdtem azon morfondírozni, hogy a sok hagyomány, sokfajta hagyomány, amit itt őriznek a székelyek között, nincsen az építészetről semmi. És miután ott láttam a pusztuló házakat, akkor kicsit utána nyomoztam, hogy szakirodalomban vagy egyéb helyen találok erről adatokat, és nem találtam. És akkor született meg bennem az az ötlet, hogy hát ez egy olyan része a mi hagyományainknak, kultúránknak, amit nem lehet továbbadni, mert éneket, hát most is lehet énekelni, meg milyen mintákat, meg táncolni, minden. De a házakat nem lehet idehozni, vagy megismételni, mert hát itt más világ van. És amikor a székelyeket ide-oda rakosgatták, akkor se építhettek új házakat ugyanolyan stílusban, vagy módon, mert más volt a környezet, nem más anyagok voltak. És mindig valakinek a házába rakták szerencsétleneket. Mikor a szakirodalomban sem talált róla semmit, úgy döntött, saját maga próbálja megmenteni a bukovinai székely kultúrának ezen részét. Alapos szervezés után végül kiutaztunk oda. Meg kell jegyeznem, hogy a románok, a helyiek elképesztő módon támogatták a munkánkat. A helyiek pozitív hozzáállásának köszönhetően sikerült számos ingatlanról utólagos tervet készíteni. Felmértem, 3 lakóházat sikerült, egy csürt, egy istálót és egy nyári konyhát. És hát utána elkészítettem ezekről a műszaki terveket, sok fotót kellett beszereznem emberektől, de például a Megyei Múzeumtól is kaptam régi felvételeket. És akkor így összeállítottam egy dolgozatot belőle, és hát az a szokásom idézőjelben, hogyha készítek valamilyen néprajzos munkát, akkor miután nem vagyok néprajzos, csak ilyen műkedvelő, azt próbára teszem, és a módszerem az volt, hogy a Magyar Néprajzi Társaság mindig meghirdetett gyűjtőpályázatot minden évben. És emlékszem, hogy a Székely Szótár anyagát is elküldtem oda, hogy azt ott szakemberek megnézik, és azt mondják, hogy jó, akkor lehet vele további lépéseket tenni. Ugyanezt tettem az építészettel kapcsolatban is, és szerencsére nagyon pozitív visszajelzéseket kaptam. Erről szóló könyve így egyedülálló lett ezen a területen. Mint a nyelvészet terén, úgy ebben a témában is sikerült maradandót alkotnia, megőrizve ezzel a bukovinai székely kultúra egy újabb darabját az utókor számára. Mára megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra!